A 49. Zsoltár Korah fiaié. Halljátok ezeket minden nemzetek, vegyétek fületekbe mind, akik a földkerekségen laktok, minden alacsonyrendű és nemes férfiak, gazdagok és szegények mind együttesen. Az én szám bölcsességet fog szólni, és szívem elmélkedése okosságot. Példabeszédre hajtom oda a fülemet, föltárom psaltériumon a rejtélyemet. Miért féljek a rossz napokon, amikor eltipróim gonoszsága vesz körül engem? Akik a saját erejükben bíznak, és gazdagságuk sokaságával dicsekszenek. Ugyanis önmagát nem válthatja meg az ember, nem adhatja a saját engesztelését Istennek. Igen nagy a lelke megváltásának ára, végtére elfogy, hogy mindvégig éljen, és ne lásson pusztulást. És látni fogja, hogy meghalnak a bölcsek, az oktalan és az ostoba egyaránt elvész, és gazdagságukat másokra hagyják. A sírjuk a házuk örökre, a sátraik nemzedékről nemzedékre, még ha a földjeiket róluk nevezték is el. És az ember, még ha tisztességben van is, nem marad meg, hasonló a barmokhoz, amelyek elpusztulnak, és hasonló lett hozzájuk. Ez azoknak útja, akik önmagukban bíznak, és azoknak vége, akik a saját szájukban tetszelegnek. Mint a juhok kerültek az alvilágba, a halál legelteti őket. Alászálnak a sírba parancsoltak, és elenyészik alakjuk, az alvilág az ő lakóhelyük. Mindazonáltal Isten megváltja az én lelkemet, a pokol kezéből valóban elfogad engem. Ne félj, ha gazdag lesz egy ember, és megsokasodik házának dicsősége, mert amikor elvész, nem visz magával semmit, és nem száll le bele az ő dicsősége. Még ha életében áldotta is a tulajdon lelkét, dicsérni fognak, mert jót tettél magadnak, bemegy atyáinak nemzetségébe, akik soha nem fognak világosságot látni. Az ember, amikor megtiszteltetésben volt, nem fogta föl, hasonlóan a barmokhoz, amelyek elpusztulnak, és hasonló lett hozzájuk. Az 50. Zsoltár, Ászáfé. Az Istenek Istene, az Úr beszélt, és szólította a földet napkelettől napnyugatig. Sionról ékes szépséggel ragyogott föl Isten, a mi Istenünk eljön, és nem lesz néma. Emésztő tűz van előtte, és hatalmas vihar van körülötte. Szólítani fogja az eget onnan fölülről, és a földet, hogy megítélje a népét. Gyűjtsétek össze nekem a szentjeimet, akik megtartották a szövetségemet az áldozatban. És hirdetik majd az egek az ő igazságosságát, mert az Isten bíró. Halljad én népem, és szólok, Izrael, és tanúskodom ellened. Isten, a te Istened vagyok én. Nem az áldozataidért vádollak téged, mert égő áldozataid a szemem előtt vannak mindig. Nem kérek a házadból borjakat, sem a nyájaidból bakokat. Mert az enyém az erdők minden vadja, a barmok ezrei a hegyeken. Ismerem az ég minden madarát, és ami a mezőn mozog, az enyém. Ha megéheznék, nem mondanám neked, mert az enyém a földkerekség és annak teljessége. Vajon a bikák húsát eszem-e, vagy a bakoknak vérét iszom-e majd? Áldozd Istennek a dicséret áldozatát, és tedd meg a fölségesnek fogadalmaidat, és hívjál segítségül engem a szorongatás napján. Kiragadlak téged, és te megtisztelsz engem.
A bűnösnek pedig mondta Isten, miért magyarázod az én parancsolataimat, és veszed szádra a szövetségemet? Te pedig gyűlölöd a fegyelmet, és hátad mögé vetetted beszédeimet. Ha tolvajt láttál, együtt futottál vele, a házasság törővel együtt volt részed. A szádat elengedted a rosszaságra, és a nyelved álnokságokat szőtt. Leülvén a testvéred ellen beszéltél, és anyád fia ellen mondtál szidalmakat. Ezeket megtetted, és én hallgattam. Azt gondoltad, hogy hasonló vagyok hozzád. Vádollak téged, és ezeket arcod elé teszem. Értsétek meg ezeket, akik megfeledkeztek Istenről, nehogy egyszer elragadjalak, és ne legyen, aki kiragadna. Aki áldozza a dicséret áldozatát, megtisztel engem. És aki szeplőtelen az úton, annak megmutatom Isten szabadítását. Az 51. Zsoltár, Dávidé, amikor eljött hozzá Nátán próféta, miután Batsebával vétkezett. Könyörülj rajtam, Isten, a te irgalmasságod szerint, és a te irgalmasságait sokasága szerint töröld el gonoszságomat. Teljességgel mosd meg engem az én gonoszságomtól, és az én bűnömtől tisztíts meg engem. Mert gonoszságomat én elismerem, és az én bűnöm ellenemre van szüntelen. Ellened, egyedül te ellened vétkeztem, és rosszat előtted cselekedtem, hogy igaznak bizonyulj ítéletedben, és méltányos légy végzésedben. Mert íme, gonoszságban nemzettek engem, és bűnben fogant engem az én anyám. Mert íme, te a szívbéli igazságot szereted, és a rejtekben megmutattad nekem a bölcsességet. Hincs meg engem izsóppal, és megtisztulok. Mosd meg engem, és fehérebb leszek a hónál. Add, hogy örömöt és örvendezést halljak, és újjongani fognak a csontok, melyeket összetörtél. Fordítsd el arcodat bűneimtől, és minden gonoszságomat töröld el. Tiszta szívet teremts bennem, Isten, és az erős lelket újítsd meg bensőmben. Ne vess el engem arcod elől, és a te szent lelkedet ne vondd meg tőlem. Add vissza nekem a te szabadításod örömét, és készséges lélekkel erősíts meg engem. Tanítani fogom a gonoszokat utaidra, és a bűnösök megtérnek majd hozzád. Szabadíts meg a vértől, Isten, szabadításom Istene, és nyelvem újjongva fogja hirdetni igazságosságodat. Uram, nyisd meg az én ajkaimat, és a szám hirdetni fogja a te dicséretedet. Mert nem az áldozatban gyönyörködöl, és az égő áldozat, ha fölajánlanám, nem tetszenék neked. Áldozat Istennek a megtört lélek, a töredelmes és megalázkodott szívet, Isten, meg nem veted. Tégy jót, Uram, Sionnal, jó akaratod szerint, hogy fölépüljenek Jeruzsálem falai. Akkor majd megkapod az igazságosság áldozatát, a fölajánlásokat és az égő áldozatokat, akkor majd oltárodra fognak helyezni borjakat. Az 52. Zsoltár, Dávidé, miután az edomita Doég eljött Saulhoz, és jelentette neki mondván, Dávid bement Abimelek házába. Mit dicsekszel a rosszaságban, aki a gonoszságban hatalmas vagy? Egész nap csapdákon gondolkodtál, nyelved, mint a hegyes tű, aki álnokságot művelsz.
A rosszaságot jobban szereted, mint a jóságot, a hazugságot jobban, mint az igazmondást. Szeretsz minden ártó szót, álnok nyelv. Emiatt Isten lerombol téged a végén, kiforgat és száműz a sátorból, és kitépi gyökeredet az élők földjéről. Látják majd az igazak, és félni fognak, és nevetni fognak rajta. Íme az ember, aki nem Istent tette menedékévé, hanem gazdagságának sokaságában remélt, és ravasságaiban érvényesült. Én pedig, mint a viruló olajfa Isten házában. Reméltem Isten irgalmasságában örökké és mindörökké. Áldást mondok neked örökké, mert megtetted, és várom a nevedet, mert jó, a te szentjeid színe előtt. A 10. fejezet. A bölcs fiú megörvendezteti az atyát, az ostoba fiú pedig keserűsége anyjának. Semmit nem használnak a gonoszság kincsei, az igazságosság pedig meg fog szabadítani a haláltól. Nem fogja gyötörni az Úr éhséggel az igaznak lelkét, és a bűnösök vágyakozását meghiúsítja. A tétlenkedő kéz szükölködést hozott létre, az erősek keze pedig gazdagságot szerez. Aki aratáskor gyűjt, az bölcs fiú, aki pedig nyáron horkol, az szégyennek fia. Az Úr áldásai az igaz feje fölött, a gonoszok szája pedig elfödi az erőszakot. Az igaz emlékezete áldott lesz, a gonoszok neve bűzleni fog. A bölcs szívű elfogadja a parancsolatokat, és az ostoba az ajkaktól vész el. Aki egyszerűen jár, bizakodva jár, aki pedig megrontja a maga utait, az nyilvánosságra kerül. Aki a szemével int, fájdalmat fog okozni, és az ostoba az ajkaktól vész el. Az élet víz ere az igaznak szája, és a gonoszok szája elfödi az erőszakot. A gyűlölet veszekedéseket támaszt, és az összes vétkeket elfödi a szeretet. A bölcs ajkain található a bölcsesség, és a vessző annak hátán, aki tudatlan szívű. A bölcsek elrejtik a tudást, az oktalan szája pedig közel a romláshoz. A gazdag vagyona erősségének városa, a szegények insége az ő romlásuk. Az igaz tette az életre, a gonosz gyümölcse pedig a bűnre vezet. Az élet felé halad, aki őrzi a fegyelmet, aki pedig elhagyja a dorgálásokat, eltéved. A hazugajkak elrejtik a gyűlöletet, aki gyalázkodást mond, oktalan. A sok beszédből nem fog hiányozni a bűn, aki pedig fékezi ajkait, a legokosabb. Választott ezüst az igaznak nyelve, a gonoszok szíve pedig semmit sem ér. Az igaz ajkai sokakat kiművelnek, akik pedig tudatlanok, a szív énségében fognak meghalni. Az Úr áldása tesz gazdaggá, és a fáradtságos munka semmit nem ad hozzá. Mint egy nevetéssel teszi az oktalan a rosszat, a bölcsesség pedig az okos férfié. Amitől a gonosz fél, az eljön rá.